Szevasztok, srácok, a megírva újra itt vagyunk, és látjátok, hogy megint stilabrenotozunk, és már nyitottam pár ilyen izét, vannak már szikretek is, nem most sem akarok semmit mondani, de szerzek most egy srácok, most nyitottam az előbb egy 3 szikretet, és én eladtam az egyik brenotot, a szikretet, de már helyette fogok csomó mindent horgászni, amúgy látjátok, mit hoztam fel, srácok? Ezt az előbb horgáztam. Szerintem nagyon szar, de láttátok. Majd megmutatom, hogy nem láttátok. Látjátok már Los Orcalitos-on van. Los Orcalitos, meg ilyenek. Los Orcalitos. Team Cheese. Várjátok, srácok, van egy ötletem. Figyeljétek, srácok, itt teli lesz a Leotarával. Itt meg teli lesz. Itt lesz két végében egy ilyen. És ide jön még egy Los Orcalitos. Jó? Srácok, ezt tetszik ez a tükk, írjátok meg kommentben, hogy milyen volt ez a tükk. Akkor lejönne egy Los Orcalitos. De miért veszik ki a halott? Várjál, tesó! Várjál, ezt nem is tudtam. Most raktad bele? Beeloddad. Most tudnátok, srácok, itt lejönne Semini Spider mint valami jó. De szóval lesz ennyi Los. Adhatjuk is el, srácok, ennyit elmondok, adjuk is el. GG, eladjuk a pokolba. Amúgy elfelejtettem mondani, emlékszitek, amikor mondtam a videóban, hogy izé lesz. Videó. Horgászos videó, csak az előző videót akartam csinálni, csak azt nem engedett, hogy feltegyem le. Srácok, léci, tesó! De srácok, írjátok meg kommentben, milyen buziság már ez, hogy mindig ez a... Nekem mindig Los Orcalitos jön. Los Orcalitos legalább jöjjön már egy. Nyomjad neki! Daru! Bro, gyerünk bro! Addig nem horgáztam őt. Én tesóim a barátom. De nem, ha még egyszer lejön ez a Los Orcalitos, most esküszöm kilépek egyből. Bannolom a játékot. De úgyhogy jönne. Azt sem tudom, hogy kell kibannolni. Troppi, turvero turicina varinnek csinálni. Orcala, capturita Pokémon. Bro. Ó, tentacoló technik. Srácok, szeretném, hogy meglegyen a 10 millió feliratkozó, mert akarom azt, hogy belépjen a szerverembe. Meg ha akarjátok, ajándékozhatok nektek. De nem, most az előbb azt adtam el, nem látjátok, srácok, hogy itt nincs erről Orcala. Feladtam mindegyiket. A lányt is. Hát ez nem hasonlít az ilyenre. Secret! Extinct Trallalero. Jó. Én horgászom egy Tesóim, a barátom nyitott egy jó brénotot. Most légy szíves, egyen valami jó. A srácoknak, hogy iratkozzatok fel a Ricky Bot csatornára. Nincsesen a Ricky csatornája, de amúgy ne iratkozzatok fel, mert amúgy nincs is csatornája. Ez az két Csak nekem van, mert én vagyok a legesőségjobb videós. Igaz, srácok? Igen, iratkozzatok fel. Alexra. Srácok, én feliratkozzatok rám, akkor segítek Rikinek, hogy legyen egy Mi nekem minden megvan. videó. És mi ketten benne leszünk. Tesó, most azért nem vagyunk együtt, mert te meg előbb belépjen hozzám. Ja. Valami premegád, én nem szikretet. Ez mi? Srácok, ez most már felrobbandom az egyen. Mi ez a Los Orcalitos? Már, srácok, írjátok meg kommentben, hogy mennyiszer jött. Több mint hogy 4 vagy 3.
Figyeljétek, újra megcsinálom a effektet. Most Rubini Pizza néni elé fogom dobni. Nem sikerült, akkor rakom mondjuk Rubini Pizza néni elé. Nem mondom, hogy ide, Rubini Pizza néni elé. Tesóim, hogy jött meg a Team Cheese? Tesóim, most Kiorgáztad? Nem kiorgáztam, hanem csak úgy nem nyomtam rá, srácok, láttátok telibe, hogy nem nyomtam rá. Hogy hívják, na... Ó, hogy a legszorabbat korjáltam. Jó, megvan a háromszoros szerencse. Tudnátok, srácok, hogy itt lejönnek szóval elefánt vagy miau. Tesómnak, Rikinek van egy six-7-je. El fogom tőle lopni igazi. Dehogy is. Amúgy dehogy van six-7-je, olyan szar izé. Csak effektembe beraktam. Srácok, mondjatok meg, hát ez a találító izéken. Ezt a szororkát. Etrilliót, hogy gyűjtsek ki ezekből a szarbrinátokból. Legalább a horgázásból lehetne nyitni egy Strawberry Elephant vagy valamit. Nem, a kapitánom módít. Vártok, srácok, figyeljétek. Itt van ez a szar. Jó, van amúgy tényleg szar. Max a kezdőknek lehet, hogy jó, de amúgy tényleg szar. Ha nem mondjuk, hát akkor tényleg szar. Figyelj, bedobtam elé, és figyelj, 3-2-1. És nem mehet el a Team Cheese közben, miután így nyomkodom így. Srácok, felrobbantom az agyamat. Most mondom el. Menj már innen! Srácok, most nem használtam a Alex Power-t. Most használjam, srácok, az Alex Power-t. Figyeljétek. Alex Power! Alex Power. Csak is Alex. Igaz, Viki? Csak is Alex Power. Itt volt még az Alex. Nem. Alex Power. Rikinek jött a családét, amúgy közben kis podcast, de csak kicsitem. Mióta jön, de hát, be. Team Cheese. Tudjátok, még lejönne, még 34 Team Cheese. Hé, már nem belula. Bluala. Srácok, én most már mondjátok már meg, srácok, felrobbantom a... hagyjatok hova. Tesó, én most megmutatnám, hogy fogok eladni majd hogy fogom eladni az eladék. Srácok, ugye mondtam nektek, hogy itt lesznek a találékok, de itt csak a secret találékok lesznek itt. Ezeket horgászni lehet? Ezeket horgáztam. Ezeket az, amikkel le lehetne horgászni találni. 2 zombit le lehet horgáztam. Na, légy szíves, 3-szoros szerencse, olyanra dobtam be. Féltek, hogy jobb fog lőni egy picit hátrébb engem. Figyelj, így nyomogatod. Hátra engeded, nyomogatod. Mi már? Felrobbantom az egész. Értek, már kiszedett az iskolát, én felrobbantom, annyit elmondok. Legalább jöjjön már valami szikret. Megint. Srácok, inkább figyeljük meg, hogy egy szerencsésbe miért fog izélni. 2 szerencse, mi szikret fog. Addig azóta jön egy mitik. Nem, ezt nem engedhetem tovább. Jaj. Emlékszel, találja a szerelmes ember. Találja. GG. Nem látjátok, hogy ez a találja hasonlít a találjára. Csak az rózsaszín színűben van, vagy még van egy most. 2 szerelmes pahar mindig így csinálja. 3-szoros szerencse, figyeljétek, milyen szar fog jönni. Na, Léci, valami jó. Egy kézzel nyomom. Egy kézzel. Mi Crappolimonettának? Bro! Chill, bro. Csak oda nem jön, de... Gyorsan. Ámen. Lelkem egész. Ja, ellátom a családot. Srácok, szerintem elfelejtettem mondani a Alex Power-t.
Most elgondolsz. Veletek, most azért nem indulok el, mert gondolkodok. Alex Pável, miért nem használtam? Tényleg ez a cheat, figyelj. Pam. Itt átmegy itt a vonalon, figyelj, itt. Beleér, és hogy dob ez a becabot. Egyébként már neked is spoilernál lejön. Spoilernál. Várjátok, megint nem használtam az Alex Pávelt. Alex Pável, adó. Amíg így kell mondani, adó. Alex Pável, adó. Ezek orgázmot nem érdekel. Alex Pável, adó. Alex, én veszek Ó, de hajden. Mi van? Láttátok, hogy milyen törpében volt? Ezt nem mondhatjátok azt, hogy nem láttátok, hogy milyen törpében volt. Azt nem mondhatjátok. Azt nem mondhatjátok. Nézzétek már meg. Los Alreitos, már még Los Alreitos. Nem látjátok, egybe van bújva az a középső drónot. Úgy nézek ki, mintha be lenne átszázva, átváltozza egy emberi. Ott van egy... Jó, van egy... Most nyitnék itt egy valami jót. Tudnátok, itt lesz van, mondom, hogy Team Cheese, tüt, és lesz van a 3-2-1. Nézzünk csak oda. Miért itt lesz Team Cheese, széljétek. Csak... Akkor nem volt igazam, de Alex Pável meg most nem használtam véletlenül. Jaj, de utálom én ezt. Írjátok meg a kommentbe, hogy ki szeretem azt a labirintot amúgy meg. Én szeretem, de ha nem jönne ilyen szarok. Ha várjátok, most valamin gondolkozom. Milyen Pávelt használjak? Alex Pável, azt tudom, de átgondolom, hogy mi... Ó, ezt meg kell vennem, srácok. Ezt elosztom, ezt a Nubini Pizzaninja, aki Nubini Pizzaninnek a rajongója, odaadom. Dehogy veszem meg. Cappuccino assassino. Jó, most De mi van ezzel? Jó, akkor chill, bro. Akkor egy értékes fog jönni, már látszik. Ha megvan a 40, akkor sziklet lesz. Te tudom, de várjál. Tesó. Pedig nyomom csak szanaszép bángol tableton. Új, tesó, ezt már nyomjátok a táncot. Mit? Ezt Team-re átnyitottam. Extinct. Srácok, van egy jó ötletem. Bro, hagyjatok. Kérlek szépen beengedsz a szerveredre. Látok, tesó, én mindjárt jövök, csak csetelek a barátommal. A legeslegjobb barátom vagyok. Kár volt horgásznom. Ne, bro. Közben ott megy egy kutya. Megállítottam a picit. 44 perc, akkor kilépek. Most srácok, most az Miközben az anyuka a padlót takarítja, Tomi hirtelen csúszkálni kezd rajta tele energiával, és éppen mielőtt az anyukája rászólna, meghozza a legjobb döntést, csatlakozik a játékhoz, Tomi pedig... srácok, azt sem, én nem bírom beengedni csórót, szegényt. Egyetlen lájkot kérnek. Miközben az anyuka a padlót takarítja, Tomi hirtelen Bazd meg. csúszkálni kezd rajta, Azaz, bro, gyerünk! Még kérdez van, mi jött le? takarítja, Tomi hirtelen csúszkálni kezd rajta. Itt van, találítás. Fétek, ha akarjátok megvegyem, akkor megveszem. Szívesen megveszem, de hogy veszem meg. Srácok, ha akarjátok, hogy megvegyem, akkor egy feliratkozást nyomjatok. És megveszem, akkor most el fogok leállítani a videót, mert szavaztok, srácok. Legyen meg a 10 millió feliratkozó, mert akkor már nagyon megköszönöm, és adok nektek brénotokat. Na, csász.